Sziasztok! Én Rózsa vagyok, ez pedig itt a Mindtalk. Ez a videó a Mindwork videóinterjú sorozatának egy része, ahol a titeket foglalkoztató témákkal, az IT közössége számára meghatározó kérdésekkel fogunk foglalkozni, egyedi hangokat megszólítva. A mai alkalommal az ülőmunka nehézségeiről lesz szó, hogy a negatív hatásait miképpen tudjuk megelőzni, hogy és mit tudunk tenni a testi egészségünk érdekében. Abban az esetben, hogyha rá vagyunk kényszerítve, hogy akár 6 vagy 8 órát üljünk egy helyben a képernyő előtt. A mai nap vendége pedig Németh Laura, aki HR tanácsadóként, irodavezetőként és fitness edzőként is segíti az IT szakemberek életét, akik lassan, sőt már több mint egy éve kapcsolódhatnak be az ő és a kollégája által kidolgozott Mind Workout programba. De erről én bővebben nem szeretnék mesélni, hiszen azért van most ő itt nálunk, hogy ezt egy kicsit részletesebben kibontsa. Szia Laura, és üdv a stúdióban! Szia, sziasztok! És hát a mai nap témája azért szerintem olyan, amiről mindenkinek valami információja csak van. Azt is lehetne mondani, hogy a csapból is ez folyik, tehát hogy tudjuk, nem jó ülni, nem teszünk jót magunknak, de miért? Tényleg milyen következményekkel jár az, hogyha mi 6-8 órán keresztül egy helyben ülünk a gépünk előtt? Igen, talán a nem jó, az egy nagyon barátságos kifejezés volt, amit most használtál. Én azt tudnám mondani, hogy az izületeink szempontjából az ülőtesthelyzet az egyik legkárosabb helyzet, amit fel tudunk venni. Tehát, hogy ez nem egy bíztató dolog. De hogy miért is olyan rossz ez, vagy miért van ilyen rossz hatása a testünkre. Ülőhelyzetben a hátizomzat túlfeszül, és ezért nem tudja olyan stabilan tartani a gerincoszlopot. Ezzel egyidejűleg pedig azzal, hogy a hát túlfeszül, a hasizmunk pedig elernyed, satnyul, tehát hogy picit össze is zsugorodik. Illetve a porckorongainknak hát ilyen nagyon nagy és féloldalas terhet kell viselniük ebben a helyzetben, illetve ülés közben a gerincben a porckorongok egy picit előre vannak folyamatosan esve, ezért mindig csak az egyik oldaluk van nagyobb nyomás alatt. A másik oldalon pedig kitüremkedik ez a rész, és ez okozhat fájdalmat. Hát arról már ne is beszéljünk, hogy a légzésünk is beszűkül, illetve a rekeszizom, ezáltal kevesebb oxigénhez jut a szervezetünk, illetve van még egy úgynevezett szinovális folyadék, szinovia, ami nem, tehát a ülés közben nem tud eljutni a porcnak a megfelelő részeibe, és ez is okozhatja azt, hogy fájdalmassá válik a mozgásunk. Aha, ez egy kicsit úgy hangzott, mint egy rémtörténet, és egyébként előhozott bennem egy képet, beugrott egy cikk, amit én olvastam, lehet, hogy te is láttad, egy Emma nevezetű babáról szólt, akit direkt úgy formáltak meg, egy embernagyságú babát kell elképzelni, hogy a jövő munkavállalóit mutassa be, akik tényleg ezt a 6-8 órás munkavégzést folytatják gép előtt. És egy meggörbült hátú, ilyen halványbőrű, viszeres lábú, vörös szemű hölgyet képzelj el, akit én őszintén akkor szoktam elképzelni, amikor tényleg benne vagyok nagyon a munkában, nem kelek fel a gép elől, és tudom, hogy tennem kell valamit. Tehát, hogy ez egy kicsit ilyen jelzőfényszerűen tudott lenni nekem. Neked van esetleg ilyen, mert tudom, most nagyon sok mindent elmondtál, de gondolom azért ez így napi szinten nehéz összefoglalni magunknak, hogy mik is ezek az érvek, amik fel tudnak állítani a gép elől. Hogy van-e ilyen mantra vagy kép, ami neked segíteni tud?
Hát eddig nekem ilyen nem volt, de az előbb elmondottak alapján azt tudom mondani, hogy eddig nem volt ilyen. Most elég vizuális alkat vagyok, úgyhogy ezt így nagyon jól látom itt magam előtt, vagy elképzeltem, úgyhogy igen, ebbe azért így belegondol az ember, illetve nekem sokkal ijesztőbb, vagy nekem egy sokkal erősebb jelzés, amikor a saját testemen, a saját tartásomon érzem, hogy valami nem jó, vagy esetleg kisebb-nagyobb fájdalmakat érzek. Szerencsére egyébként olyan nagyon sokszor nem szokott ilyen lenni, mert én inkább a prevencióban, a megelőzésben hiszek, és erre fektetek nagyobb hangsúlyt. Részben egyébként még annó ezért végeztem el ezt az edzői képzést is. Biztos, hogy fogunk arról beszélni, hogy milyen lehetőségeink vannak arra, hogy megmozgassuk magunkat ülés közben. De fontos szembenézni azzal a ténnyel, hogy ettől függetlenül a legtöbb időt munka közben, hogyha irodai munkáról van szó, akkor is ülve fogunk eltölteni. És az lenne a kérdésem, hogy van egy ideális ülési forma? Tehát lehet jól ülni? Van ilyen fogalom? Igen, azért azt gondolom, hogy manapság tényleg az embereknek a nagy többsége ülőmunkát végez. Ez nem azt jelenti, hogy akkor itt most mindenkinek vége, és hogy ez egy ilyen visszafordíthatatlan, megállíthatatlan dolog, és hogy ne lehetne jól csinálni, vagy ne lennének erre jó praktikák, módszerek. Itt most semmiképpen nem azt szeretném elmondani, amit már valószínű mindenki milliószor hallott, hogy milyen szögben tartsuk a különböző testrészeinket, az asztalt, a széket, a monitort, mindent, hogy állítsunk be. Tehát erre vannak anyagok, ezt már nagyon sokszor hallhatta mindenki, és remélhetőleg ezt a részét jól végzi. Viszont vannak olyan pici dolgok, amik még tudnak segíteni. Azt azért szerintem fontos tudni, hogy nem feltétlenül az a legjobb, hogyha egész nap szögegyenesen ülünk a székben, tehát hogy elfáradnak a hátizmaink is, és néha nagyon jót tud tenni, hogyha egy picit hátradőlünk, nem annyira kecsesen ülünk a széken, hanem akár a kanapén, a széken egy picit lejjebb csúszunk, hátradőlünk, mert hogy ez tudja tehermentesíteni a gerincünket, illetve a porckorongjainkat. Ezen kívül egyébként ugye a legtöbb irodai szék azért alkalmas arra, hogy lehessen benne egy kicsit így mozgolódni, hintázni, illegni, billegni, mindenfélét csinálni, tehát hogy ezt szerintem mindenképpen érdemes kihasználni, és egy picit így mozgolódni ülés közben. Ami még jót tud tenni egyébként, hogyha minél többször kinyújtja az ember a lábát, mert hogy sokkal kisebb a nyomásterhelés a porcokon, mint így behajlított helyzetben, ahogy most is ülünk egyébként. Igen, illetve tényleg amilyen gyakran tud az ember, álljon fel. Jó praktika lehet egyébként, hogyha a szoba másik felébe tesszük a vizes poharat, és fel kell kelni azért, hogy igyon az ember, vagy ha csak 2 meeting között kitereget valaki, aminek nyilván a család is, tehát otthon is fog mindenki örülni, másrészt pedig teregetés közben olyan mozdulatokat végzünk, ami megnyújtja a hátat, vállat, karizmokat, tehát hogy ez egy ilyen nagyon, nagyon egészséges mozgás egyébként. Most említettél pár mozgásformát, amivel meg tudjuk szakítani az ülőmunkát. Ez elegendő tényleg ahhoz, hogy meg tudjuk előzni a negatív következményeit ennek a 6-8 órának, vagy van-e esetleg minimum érték, amit érdemes tartani? Én minimumot nem nagyon szeretnék meghatározni, meg nem is nagyon tudok. Én azt gondolom, hogy a kettő együtt egyébként, vagy a kettő együtt tud működni, tehát hogy nem az a jó megoldás, hogyha valaki 2-3 konditermi edzéssel szeretné megoldani az amúgy teljesen mozgásszegény életmódját, viszont nyilván az sem elegendő, vagy az sem kielégítő, hogyha ezeket a praktikákat, amiket ugye az előbb felsoroltam, betartjuk, tehát hogy a kettőre együtt érdemes figyelni. Azt fontos tudnia szerintem mindenkinek, vagy azt lenne fontos tudnia, hogy ahhoz, hogy a mozgásunk minél tovább fájdalommentes legyen, ahhoz szükség van kettő dologra.
vagy legalább 2 dologra. Az egyik az a megfelelő folyadékbevitel, mivel hogy így tudnak hosszú ideig rugalmasak és simák maradni a porcok. A másik, amit már egy fél szóval említettem korábban, ez az úgynevezett szinovális folyadék, ez a szinovia, ami nagy részt egyébként hialuronsavat tartalmaz, aminek nagyon nagy a víz megkötő képessége, és egyébként ezt az izületi belhártya termeli. És ilyen nagyon egyszerűen azt kell erről tudni, hogyha nem mozgunk, akkor ez a folyadék, vagy ha egy helyben ülünk, akkor ez a folyadék nem tud eljutni a porcnak azokban a részeibe, ahol hasznosulni tud, mert hogy a mozgás által kering a porcokban, és úgy tudja ellátni a feladatait, ami a porcszöveteknek a nedvesítése, táplálása. Úgyhogy egyébként ezért érezhetjük azt sok esetben, hogyha hosszú ideig ülünk. Én például rendszeresen egy hosszabb utazásnál szoktam egyébként ilyet érzékelni, ahol nagyon sokáig van behajlítva például a térdem, hogy felkelek, vagy elindulok, akkor egy elég erős ilyen indulási fájdalmat érzek. Ettől egyébként nem kell megijedni, hogyha egy pár másodpercig van ilyen, ez minden egyes megtett lépéssel jobb lesz, és hogy ez ne tántorítson vissza senkit attól, hogy mozogjon. Nagyon fontos tanácsokat osztottál meg azzal kapcsolatban, hogy miért is érdemes megmozdulnunk, illetve hogy mit tudunk tenni, de egy dolgot nem említettél, ami úgy gondolom, hogy pontosan ide passzol, az pedig a ti projektetek, a Mind Workout. Én nem szerettem volna ezt bővebben kifejteni, te egy picit tudnál róla mesélni, hogy mi is ez pontosan, hogyan kell ezt elképzelni? Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a kollégáink közül többen is dolgozunk, tevékenykedünk edzőként, oktatóként is, és úgy éreztük, hogy ez egy olyan kompetencia, amit vétek lenne veszni hagyni, vagy így kihagyni. Úgyhogy 2021. januárjában, most már több mint egy éve útjára indítottuk a Talenterő edzés sorozatunkat. Ugye ez volt a Mind Workoutnak a lánykori neve, és ez a sorozat egyébként az ülőmunkának a káros hatásait és a mozgásszegény életmódnak a negatív hatásait hivatott ellensúlyozni. Ugye azzal, mint edzőszakemberek tisztában vagyunk, hogy ugye mozogni kell, mozogni nagyon jó dolog, viszont azt is tudjuk, hogy terhelni és túlterhelni tilos. Tehát ezekre kifejezetten figyelünk mindig az edzések megtervezésekor. Egyébként minden csütörtökön este 6-tól rendületlenül várjuk a mozogni vágyó érdeklődőket. Úgy néz ki egyébként így a tematika, vagy a felépítés, a felosztás, hogy egyik héten Judit kolléganőnk tart gerincjóga órát. Ez egy viszonylag folyamatosabb, de mégis dinamikus, változó, hogy milyen tematikában megtartott jógaóra. A másik héten pedig én szoktam készülni egy kórizmukat, törzsizmukat erősítő köredzéssel. Itt egyébként a köredzés kifejezéstől szerintem nem kell megijedni, mert hogy azért itt is fókuszban inkább a törzsizmoknak az erősítése, a kötött izületeknek a mobilizálása, nyújtása van a központban, tehát hogy ilyen nagyon high intensity és ugrálós gyakorlatokat nem szoktunk végezni. És hogyan lehet hozzátok csatlakozni? Milyen lehetőség van erre? Külsősök is be tudnak lépni, vagy kifejezetten akkor csak a cégen belül tartjátok ezeket? Alapvetően ez egy mindenki számára nyitott lehetőség, tehát hogy bárki bátran regisztrálhat hozzánk. Ezt a Mindwork oldalán tudja megtenni az események közt, fent vannak az edzések is. Az fontos tudni egyébként, hogy egy egyszeri regisztrációval hozzáférést kap a jelentkező az összes órához, tehát nem szükséges külön minden órára regisztrálni. Regisztráció után megkapják a Zoom linket, illetve a belépéshez szükséges infókat, és utána már nincs is más teendő, mint hogy 6-kor bekapcsolódni, és 60 percig velünk egy picit tornázni.
Na, hát nagyon reméljük, hogy akkor a közeljövőben bővülni fog a csapat, és hogy akik most itt vagytok velünk, megnézitek, vagy beletekintetek ezekbe az edzésekbe. Laura, nagyon köszi, hogy itt voltál velünk, és hogy megosztottad ezeket az információkat, tippeket, trükköket, meg hát a saját egyéni meglátásodat. És kedves Mindwork tagok, titeket pedig akkor várunk majd a Mind Workout keretein belül is. Sziasztok!